Városunkban sok értékes műemlék lakatlan, nincs használata. Egyik ilyen a mögöttünk lévő Tessedik Major vagy Tessedik Tanya. A legrégebbi épített emlékeink Tessedik nevéhez fűződnek, így például a legrégebbi, ez az elsőként épített 1780-ban a kutatásaim szerint. Pár szót azért Tessedikről szólnék talán. Annyit mindenképpen kell tudni, hogy nem csak kiváló lelkész volt, hanem elmélyülten foglalkozott a mezőgazdasági tudományokkal és pedagógiával. 1780 májusában megkapta Tessedik ezt a területet. 6 holdnak mondják a szakirodalom, mondja a helytörténeti könyvek. Ez a 6 hold, ez valószínű 6 kis hold, ami 1100 négyszögölével kell számolni. Ez a terület úgy látom most is egybe van. Mindjárt az első évben fölépült ennek az épületnek egy része. Nyilvánvaló, hogy nem az egész, de egy tanterem és valami a gazdálkodáshoz szükséges szerszámok, termények tárolására szükséges épület mindjárt az első évben fölépült. 1780-ban nem csak az épület épült meg, hanem mindjárt elsőként Magyarországon a nyugat-európai tapasztalatai alapján Tessedik itt kísérelte meg a talajt megjavítani, mert elég szikes jellegű terület ez. Hát ezen a területen nagy élet folyt abban az időben, itt művelve volt, mintaszerűen, nagyba folyt egyébként a növényeknek a szaporítása, itt kísérleteket végzett, Tessedik fajtákat, fa és egyéb növényeket nemesített, akkor a honosítást megpróbálta, hogy vajon erre a klímára hozzá tud-e szokni egy-egy növény, akklimatizálódik-e, ilyen jellegű munkát is folytatott ezen a területen, ahol most néptelen, és hát talán csak nagy ritkán egy-egy stáb töri meg itt a csöndet, mert hát nincs funkciója az épületnek. Megkíséreltem megnézni, hogy vajon mi történt az épület sorsával, ezt követően Tessedik 1820-ban halt meg, ezt követően milyen célra hasznosították. Hát nem túl sok adatom van, annyit tudok, hogy a 19. század második felében, 1852-ben és 1896-ban is egy evangélikus lelkész volt a tulajdonosa, Bakai Péternek hívták az illetőt, ezen fél évszázadon keresztül. 1901-ben Haviár Gyula, ügyvéd, királyi közjegyző, kormányfőtanácsos volt az épület tulajdonosa. Majd a két háború között dr. Szilácki János ügyvéd, majd 1929-től az ügyvéd halála után az özvegye volt a tulajdonosét. Azután 45 után államosították, megkapta az Öntözés és Talajjavító Kutatóintézet, majd jogutódjai a kezelői jogot, most pedig a Szent István Egyetem kezelő gyakorolja a jogot. Nem tudnak mit kezdeni a kezelők vele, megkísérelték visszaszármaztatni a kezelő jogot az államnak, egyelőre azonban hát senki nem nagyon siet, hogy ezt megszerezze az állami tulajdon kezelői jogát, mert nincsenek koncepciók, hogy vajon milyen célra lehetne hasznosítani. Ezt az egyébként hát bizony 1780 óta már bő 200 éves és a Szarvas legöregebb épületét.